Az elefántok, az állatvilág szelíd óriásai, évszázadok óta lenyűgözik az embereket. Ma mélyebben elmerülünk a háziasított elefántok világában, feltárjuk történetüket, életüket és azokat a kihívásokat, amelyekkel szembe kell nézniük. Három jól elkülöníthető elefántfaj létezik. Az afrikai szavannai elefánt, az afrikai erdei elefánt és az ázsiai elefánt. Az ázsiai elefántot további 4 alfajra osztják: a sri lankai elefántra, az indiai elefántra, a szumátrai elefántra és a borneói elefántra. Itt Tájföldön az indiai elefánttal osztozunk otthonunkon. Míg az elefántok egykor szabadon barangoltak hatalmas területeken, az emberi tevékenységek jelentősen csökkentették természetes élőhelyüket. Ma a populáció 2 fő csoportra oszlik: vadon élő és háziasított elefántokra. Tájföldön körülbelül 4400 vadon élő és 3800 háziasított elefánt él. A vadon élő elefántok rendkívül társas lények, matriarchális csordákban élnek, amelyek 5-10, néha akár 20 egyedből is állhatnak. Olyan területeken érzik jól magukat, ahol bőséges az élelem és a víz. Ilyenek például a bozótosok és az erdők. Ezek a szelíd óriások növényevők, naponta körülbelül 12 órát töltenek különféle növények keresésével. Étrendjük kiegészítésére gyakran fogyasztanak sónyalókat, hogy létfontosságú ásványi anyagokhoz jussanak. A vadon élő elefántok hatalmas területen mozognak, otthonuk megközelítőleg 300-400 négyzetkilométert fed le. Ez a kiterjedt terület elengedhetetlen étrendjük biztosításához. Az emberek és az elefántok kapcsolata több ezer évre nyúlik vissza. Kezdetben az elefántokat vadon fogták be, majd különféle célokra idomították, például szállításra, munkára, sőt, háborúra is. Bizonyítékok utalnak arra, hogy Tájföldön már a Sukhothai korszakban, körülbelül 1249-ben elkezdték befogni és háziasítani az elefántokat. Idővel az elefántok szerepe a táj társadalomban is átalakult. A dzsungelek sűrűjében az elefántok nélkülözhetetlenné váltak a közlekedésben, ahogy más lehetőségek visszaszorultak. Később az erdőgazdálkodásban is alkalmazták őket, ahol römköket húztak ki az erdőkből. Azonban az 1989-es fakitermelési tilalommal ismét megváltozott az elefántok szerepe. Ma már sok háziasított elefánt a turizmusban talál munkát. Bár ez bevételi forrást jelent az elefánttartók számára, számos kihívást is magában hordoz. Az elefántok nagytestű állatok, jelentős táplálékigénnyel. Egy elefánt etetése, amely naponta körülbelül 300-400 kg, vagyis a testsúlya mintegy 10%-ának megfelelő mennyiségű táplálékot fogyaszt el, komoly terhet ró a gazdákra. Táplálkozási igényeik kielégítéséhez ezek a szelíd óriások főként füvet, bambuszt, indákat, gyökereket, leveleket, fakérget, különféle terményeket és némi gyümölcsöt esznek. A víz is létfontosságú számukra, az elefántok naponta 100-150 litert is megisznak. A háziasított elefántok gondozása rendkívül megterhelő feladat. Az elefántgondozók, vagyis mahutok, kulcsszerepet játszanak az állatok jólétében. Ők felelősek az elefántok etetéséért, fürdetéséért és orvosi ellátásáért. Az elefántok intelligens és társas lények, akiknek mentális és fizikai ingerekre van szükségük. Az olyan tevékenységek, mint a fürdés, a sárban való játék és az emberekkel való interakciók hozzájárulnak általános jólétükhöz. Méretük ellenére az elefántok bőre érzékeny, könnyen leéghet a napon, és hajlamos a rovarcsípésekre. A testükre kent sár természetes napvédőként és rovarriasztóként működik, így védi a bőrüket.
A rendszeres fürdetés szintén elengedhetetlen a jó higiénia fenntartásához és a bőrfertőzések megelőzéséhez. Emellett segít a testhőmérséklet csökkentésében is. Tudtad? Az elefántok nem tudnak úgy izzadni a bőrükön keresztül, mint az emberek. Vastag bőrük megakadályozza a hő távozását, csak a körmük körüli kutikulán keresztül tudnak egy kicsit izzadni. Ezért van az, hogy az a terület gyakran nedves. De ez nem elég ahhoz, hogy lehűtsék magukat. Akkor hogyan csökkentik az elefántok a testhőmérsékletüket? Először is legezik a fülüket. Ez segít a hő leadásában a vérkeringésen keresztül, és olyan, mint egy természetes ventilátor. Másodszor, egy kevés nedvesség a szemükből is segít, bár csak nagyon kis mértékben. A legfontosabb, hogy a lehűlés és a vízivás elengedhetetlen. Ezért hűsölnek az elefántok naponta 4-5-ször is a vízben, attól függően, milyen meleg van. Most pedig, miért dörzsöljük át a bőrüket? A dörzsölés segít ellenőrizni, hogy van-e vágás vagy bőr probléma. Megelőzi a parazitákat és a fertőzéseket. Segít eltávolítani a bőr alatt megbúvó lárvákat. Eltávolítja a vérszívó rovarok lárváit a bőr alól, így segít megelőzni a parazitákat és a fertőzéseket. Eltávolítja az elhalt hámsejteket, amelyek viszketést okoznak. És tisztán, egészségesen és kényelmesen tartja a bőrüket. A hűsölés ideje nem csak munka, ez létfontosságú az elefántok egészségéhez és boldogságához. A háziasított elefántok jövője összetett kérdés. Bár folyamatosan dolgoznak a jólétük és életkörülményeik javításán, továbbra is kihívást jelent az élőhelyek elvesztése, az ember-elefánt konfliktus és az illegális vadállatkereskedelem. Természetvédelmi szervezetek és elkötelezett emberek fáradhatatlanul dolgoznak az elefántok és élőhelyeik védelméért. Ezeknek az erőfeszítéseknek a támogatásával és a felelős turizmus népszerűsítésével hozzájárulhatunk ahhoz, hogy ezek a csodálatos teremtmények generációkon át fennmaradjanak. Üdvözlünk elefántrezervátumukban Dél-Tájföldön! Egy kis, környezetbarát menedékhely vagyunk, több mint 160 évnyi családi tapasztalattal az elefántgondozásban. Az állatjólét a legfontosabb számunkra. Hiszünk az etikus turizmusban, amely valóban támogatja az ázsiai elefántok jövőjét, együttérzéssel és tisztelettel a középpontban. Határozottan elutasítjuk a kegyetlenséget, és elkötelezettek vagyunk a jobb gondoskodás, a mélyebb megértés és az élethosszig tartó tanulás mellett. Etikus elefántparkjaink hálózatán keresztül azon dolgozunk, hogy védelmet, oktatást és inspirációt nyújtsunk, és olyan jövőt teremtsünk, ahol elefántok és emberek együtt boldogulnak. Elefántrezervátumunkban küldetésünk, hogy a lehető legmagasabb életminőséget és biztonságos, gondoskodó környezetet biztosítsunk az elefántok rehabilitációjához. Nagyra értékeljük az emberek és elefántok közötti mély, jelentőségteljes köteléket, amely igazán egyedivé teszi ezt a helyet. Itt szeretettel várunk, hogy felejthetetlen emlékeket szerez ezekkel a szelíd óriásokkal egy békés, természetes környezetben. Elefántkórház, büszkén támogatjuk a Southern Thailand Elephant Foundation-t, vagyis a STEF-et. Ez az Egyesült Királyságban bejegyzett jótékonysági szervezet, amely az elefántok egészségének és jólétének szenteli tevékenységét. A STEF ingyenes állatorvosi ellátást biztosít a déltájföldi elefántok számára, teljes munkaidős csapattal a Fanguna tartományban található kórházukban, valamint egy mozgóklinikával, amely a távoli területeken élő elefántokat is eléri. Látogatásodnak köszönhetően minden belépődíj 3%-a közvetlenül a STEF-hez kerül, segítve a beteg vagy sérült elefántokat abban, hogy megkapják a szükséges ellátást. Ha többet szeretnél megtudni, látogass el a sauhentilandelefants.org oldalra. Általánosságban, ha meglátsz egy láncra vert vagy elzárt elefántot, kérlek, ne ijedj meg. Ez soha nem történik oké nélkül, és az oké mindig az elefánt biztonsága. Előfordulhat, hogy az elefántok rosszul érzik magukat, vagy éppen egy MUST nevű hormonális időszakon mennek keresztül, ami kiszámíthatatlanná teheti a viselkedésüket. Még a szeretetben nevelt elefántokban is megmaradnak a vadösztönök. Ezek az esetek ritkák, és mindent megteszünk, hogy gondoskodjunk róluk, mielőtt idáig fadzsolna a helyzet. Számunkra az elefántok családtagok. Szeretettel és felelősséggel védjük őket.
Biztonsági információk. Mielőtt elkezdenéd az élményt, kérjük, szállj egy percet arra, hogy megismerd ezeket a fontos biztonsági szabályokat. Tilos futni. A saját biztonságod és az elefánt kényelme érdekében kérjük, ne fassz a területen sehol. Maradj csendben. Beszélj halkan. A hangos kiabálás vagy sikítás megijesztheti vagy felzaklathatja az elefántokat. Gyermekfelügyelet. Minden 11 év alatti gyermeket mindig kísérőnek kell felügyelnie. Az elefántok megközelítése. Sose közelíts meg elefántot anélkül, hogy ne lenne ott egy gondozó. Mindig maradj az elefánt előtt vagy az oldalánál. A szemkontaktus megnyugtatja őket. Érintsük meg óvatosan, az elefánt bőre bár keménynek tűnik, valójában érzékeny. Kérjük, légy gyengéd. Csak elefántoknak való ételt adj. Kérjük, csak a központban biztosított, engedélyezett ételekkel etesd az elefántokat. Az emberi étel ártalmas lehet. Ne szemetelj! Segíts tisztán tartani a környezetünket mindenki biztonsága és öröme érdekében. Mosd kezed! Kérjük, mosd kezed, mielőtt megetetnéd az elefántokat. Tilos a vaku használata fényképezéskor. Nyugodtan készíts képeket, de kérjük, kapcsold ki a vakut. Ne közelítsd meg az elefántokat egyedül. Mindig legyen jelen egy idegenvezető és egy elefántgondozó. Köszönjük, hogy meghallgattad, és élvezd a tartalmas időtöltést ezekkel a szeríd óriásokkal.